mondta, olyan kölyköket nevel ki magával az iskola, akik a világ körül ennyire veszettül le vannak maradva. Nem az hibájuk, hogy a kormány hagyja, talán direkt csinálják ezt védesz a gyadba. Az ösztöndik kevés, a tudás pedig drága. A tanárok is jönnek, de ennek sincs ára. Az oktatási rendszer nagyon el van rontva, ez undorító, sőt inkább otromba. Hogy mit kellene tenni? Iskolát fejleszteni! Egyenlő lehetőséget, tudást, felzárkózást, Minden tanulóra! és kevesebb ellentmondást. Akkor lesz Miskolc a legjobb hely, ha az új nemzedék átveszi a helyet, és az X generáció helye az éka nagyobb szerepe. Nem fogyasztod egy napig, a fájdalom felér az agyadig. Sötétben kutatva ragadtál, mintha nem lennél magadnál. Azt hiszed, droggal könnyebb neked, a vége csalódás, ezt elhiheted. Teheted, veheted, a szarra se visszed, inkább fordulj szakemberhez. Hidd benne és lesz kiút, ha lépsz és se hagyod a nagyfiút, hogy jobban legyél, cselekedj, most az egyszer ne ellenkezz. Ellenkezz. Akkor lesz Miskolc a legjobb hely, ha a drogosok nem lesznek függőek. Bátran kér segítséget, lépj előre, ne hátrálj meg. Legyen az egészség legális! Nem szégyen, ha azt mondom, a vasgyárban dolgozom. Az a vas tetején lakom, az egyetemen tanulok. Búzatérről indulok, a Tiszain leszállok. Tapolcán sétálgatok, Lillán egyet fagyizok. Hajlásra vonatozom, Kossuth utcán mozizom. Diógyőrnek szurkolok, és még azt is tudom, hogy a völgy neve miért Mexikó. Akkor lesz Miskolc a legjobb hely, ha helyre áll a régi rend, újra kitüntetés jele, hogy itt Miskolcon